A nagymamának sok keze van, de ez igazán. Az egyik kezével főz, a másikkal mosogat, harmadikkal fejemen egy dudort borogat. A Szépkorúak hete rendezvény sorozatot az Idősek Világnapi Városi Ünnepsége zárta Pakson. A meghívottakat Szabó Péter polgármester köszöntötte. Hatalmas tapasztalattal, bölcsességgel, sokszor humorral büszkén élni az életet. Amikor már nem a rohanó idő, vagy a birtoklás mennyisége, hanem az emberi élet valódi értékei számítanak. Szabó Péter az önkormányzat családközpontúságát emelte ki. A családok összetartásában a nagyszülők meghatározó szerepet, értéket képviselnek, mondta. Olyan értéket, melyet őrizni kell és segíteni kell. Nem csak azért, mert az önök és generációjuk épített itt számunkra biztonságos, gyarapodó életet, hanem azért is, mert emberi életünknek nincsen értéktelen szakasza. Mintegy 2400-an látogatták a Szépkorúak hete programjait, melyen volt régi idők háztartási eszközeiből kiállítás, egészségügyi szűrés, szövésvonás, autóbuszos kirándulás. A 2018-ban alapított Csengei támogatói címet idén Bűz Fülöp kapta. Otthon édesem visongok, itt meg édesem vigyorgok. Bátaszéken operett műsorral lepték meg a városban élő szépkorúakat. A polgármester meghívását több mint 100-an fogadták el. Én szeretem a magyar zenét, úgyhogy még én abban az időben Repülypávába jártam, Vésztőn, Békés megyébe, és én nagyon szeretem a zenét. A városban 5. éve tartanak kifejezetten az idősek napjához kapcsolódó rendezvényt a helyi Petőfi Sándor Művelődési Házban. A programok minden évben teltházzal zajlanak. Bozsolik Robert bátaszék polgármestere azt mondta, ez is mutatja, hogy a helyi nyugdíjasok a város egyik legaktívabb közösségét alkotják. Két nyugdíjas klubon keresztül, de más egyesületeken is keresztül is részesei és aktív tagjai a város társadalmi életének. Nincs olyan esemény, rendezvény, ahol ők ne lennének nagyon nagy számban jelen, legyen az várostakarítás, vagy éppenséggel egy bornapok rendezvény. Hála jó Istennek, nagy energiák lakoznak még a mi szépkorújainkban. Isten éltesse sokáig. Remélem, jövőre találkozunk, hogyha addig is. A Pesza Fel Ágnes Tolna polgármestere köszöntötte a legidősebb vendégeket, a 92 esztendős Fekete Ferencnét és a 86 esztendős Varga Ferencet. Közel 300 meghívottat láttak vendégül Tolnán, ahol a nyugdíjas szervezetek képviselői fogadták el a város meghívását. Berta Zoltán alpolgármester beszédében megköszönte az idősek odaadó munkáját. Tolnán a 65 év felettiek létszáma meghaladja a 3200-at. A társadalom egyszerre idősödik és fiatalodik. Arra gondolok, hogy miközben szerencsére egyre magasabb átlag életkort élnek meg az emberek, eközben egyre fiatalosabbá is válnak. Például 30 évvel ezelőtt egy 60 évest már jellemzően öregnek nevezett és gondolt a környezete. Ma viszont nagyon sok olyan 60-ast ismerünk, itt Tolnán is, akik remekül néznek ki, sportnyelven szólva tökéletes formában vannak. Horváth Kálmán kormány megbízott arról szólt, a jelen szépkorúinak kijutott a történelem nehézségeiből. Gyakorlatilag egy élet munkája áll mögöttük, családot alapítottak, építették az országot, nagyon sokszor újjáépítették, arról a korosztályról is beszélhetünk. Tehát mindenképpen fontos az, hogy az idősebb polgártársainkról megemlékezzünk. Megtelt vendégekkel az újjáépített Bonyhádi sportcsarnok annyian fogadták el az önkormányzat meghívását. Ünnepi beszédében Potápi Árpád János nemzetpolitikáért felelős államtitkár kitért a kormány családpolitikájára, melyben nem csak a fiatalokra, hanem az idősek ellátására is gondoltak. És azt gondolom, hogy az igazi szépséget ebben és ebben a városban is azt jelenti, hogy a különböző korosztályok nagyon jól egymást kiegészítve, egymást segítve élik meg a mindennapjaikat, hiszen én még ma is emlékszem arra, hogy fiatal felnőttként mindig a szüleim, illetve a nagyszüleim voltak azok, akik még akkor is támogattak. Filóni Ferenc Ibolya polgármester arról beszélt, nem csak a világnapon kell odafigyelni az idősekre, és megítélése szerint ez Bonyhádon az intézményrendszeren keresztül meg is valósul.
ezt meg is teszi az önkormányzat minden erejével és minden lehetőségével, eszközrendszerével, ami rendelkezésére áll. Gondolok itt arra az intézményrendszerre, amivel rendelkezünk, a gondozási központ az az intézmény, ami ellátja az időseinknek a napi idősek klubi szervezetét, illetve azoknak az ellátását, pedig meg az elesett embereknek a gondozását, ápolását. Nagyon fejlett és magas színvonalú munka zajlik ebben az intézményben. Bonyhád polgármestere köszöntötte a város legidősebb polgárát, a 94 esztendős Nagy István, aki köztudottan szereti a dalokat. Így biztosan szívesen fogadta a meghívott vendég Kovács Kati műsorát.